Itt, amikor kávé időd van, először jó lesz ellenőrizni, ha tele a víztartály, meg a kávé daráló tartály. Utána nyomd meg a OK gomb, és jönnek a lámpák. Az mész ott, és csak bemész. Automata van, ez jó könnyű, utána nyomd be egy picit, az mész vissza, az mész ott bent, és nyomd meg egyszer, megint automata, jön a kávé, amikor végzett, ennyi. Oké. Jön a kávém, amikor kész van, a gép lekapcsolja automatán, megmutatom csak valamilyen perc lesz. Oké, kész van, lekapcsolt, a csöpögés nem számít, utána az jön ki, valamikor a kávé marad ott bent, de ma az jött ki, és ide bemész. Kész, egészségedre.